Sziasztok! Üdv mindenkinek! Ellátogattam volna Miskolcra, és most jó betámadjuk ezt az avasi kilátót. Itt van mellettem drága kollégám. Szevasztok gyerekék! Zodiák a fronton. Mi újság van? Úgyhogy megkóksozzuk együtt, hogy milyen is ez az avasi kilátó. Nekem bő 20 éve, hogy itt voltam, úgyhogy megnézzük. Hát én meg körülbelül egy éve. Az szép. Na, majd mutatjuk a tutit. Addig is, sziasztok! Srácok, az van, hogy most szépen, mivel nem idevaló se vagyok, egy helybéli jó barátom majd elmondja a dolgokat így pontosabban. Mehet Antti. Itt láthatjátok a Miskolc-turisztikailag barlangfürdőnek a makettjét. Sziasztok! Ez itt az újmassai őskorúnak a kicsinyített változata. Itt láthatjátok a Miskolci Nemzeti Színháznak a kicsinyített változatát. Következő makettünk a Szent Háromság görögkeleti ortodox templom. A Lenin-korszakú műveknek a kicsinyített másolata. Közismert nevén LKM. Sziasztok! Ez itt a Diózséri vár felújítás előtti állapotában. Következő a belvárosi református templom. Sziasztok! Ez itt a Deszka-templom kicsinyített változata. Következő makettünk a leföldi Palotaszálló. Következő az avasi templomnak a kicsinyített változata. Következő a 25-es toronyháznak kicsinyített változata. Következő modellünk Nagy Boldogasszony minőrítő templom. Az utolsó modellünk a Kazinci utcai zsinagóga.